Ez a harcmező krónikái. Fedezd fel Magyarország legnagyobb csatáit, a hősöket és a sorsfordító pillanatokat. Minden ütközet egy történet, minden történet a múlt erejét hordozza magában. 910. június 12-én járunk. Ahogy leszáll az est, és enyhül a nappali forróság, az Augsburg közelében lévő lekmező is némaságba burkolózik. Az egész napos csatazaj, lódobogással, kiáltozással és fegyverek, páncélok heves összecsapásával végre megszűnt. A csatatéren már csak a magyarok vannak életben. Hangos ünneplésnek nyoma sincs. Alig-alig beszélnek. A hosszú csata őket is kimerítette. Viszont élnek, győztek, és ez a legfontosabb. A veszteségek szerencsére csekélyek. Először számba veszik sérültjeiket, majd lehajtott fejjel vesznek végső búcsút az elesett bajtársaiktól. A mező tele van elesett német harcosokkal. A reggel még oly pompás és verhetetlennek hitt sereg teljesen megsemmisült. Először a nehéz lovasság esett csapdába, képtelenek voltak hatékonyan szembeszállni a minden irányból rájuk támadó magyar könnyűlovas íjászokkal. Az életben maradt nehézlovasoknak sem volt esélyük a menekülésre. A kisebb, fürge lovaikon a magyarok könnyedén utolérték őket, és végeztek velük. A nehéz lovasság szétverése után következett a gyalogság, kik abban a hiszemben követték a lovasságot, hogy nyerésre állnak. Elhagyták biztos állásaikat, megbontották csatarendjüket, ezáltal megnyíltak a soraik a magyarok támadása előtt. Elesett maga a keleti franksereg tényleges vezetője, Gozbert és Mangold grófja is. A 16 éves Gyermek Lajos király, aki fiatal kora miatt nem irányította a sereget, csak szerencséjének és lovas testvérei ügyességének köszönhette az életét. Őt Augsburg falai mögött helyezték biztonságba. Időközben minden irányból szállingoznak vissza a felderítők. A hírek megnyugtatóak. Közelben nincs ellenséges sereg, aki veszélyt jelent el magyarokra. A harcosok végre megpihenhetnek, hiszen több mint egy hete úton vannak. Sietve hagyták maguk mögött a Kárpát-medencét, mivel nem akarták megvárni, hogy a nyugati hatalmak egyesített sereggel érkezzenek magyar területekre a döntő leszámolásra. Így tehát a sereg késlekedés nélkül erőltetett iramban ért Augsburg közelébe, ahol a királyi csapatok még csak az előkészületekkel voltak elfoglalva. A frankokat teljesen váratlanul érte a magyarok támadása, mert álmukban sem gondolták volna, hogy hazai földön a két fő sereg egyesülése előtt ilyen távol a Kárpát-medencéből is meglephetik őket. De hát ilyenek voltak a magyarok, és ez jellemezte a nomád harcmodort, amit képviseltek. Gyorsaság, rugalmasság és a meglepetés ereje. A harcosok gyakorlatilag a lovakon nőttek fel. Korán megtanultak nyíllal bánni, lóháton gyakorlatilag bármilyen szögből is képesek voltak pontosan célba találni. Az együtt felnövekvő fiak a hadjáratokban tapasztalatot szereztek, és még szorosabb együttműködést tanultak. De térjünk vissza a lekmezőhöz és a csata végéhez. A harcosok ma éjszaka végre nyugodtan pihenhetnek, de jól tudják, a hadjáratnak ezzel még nincs vége. A német sereg, ami várhatóan hasonló erőt képvisel, valahol fenn északon gyülekezik, és készül az összecsapásra. Meg kell találni a helyüket, és le kell még győzni őket is. Váratlan támadásuktól viszont nem kell most tartani. Felderítőik messze úton vannak, és előre fogják jelezni, ha közelednének. A német had a nehezebb fegyverzet és a páncélzat miatt csak lassabban tud haladni természetesebb lovaikon, és így kisebb távolságot képesek megtenni, mint a magyar könnyűlovasság. Túl sok időt azonban a magyarok sem akartak várni. Így hamarosan a nyomukra bukkantak,
majd mindössze 10 nappal később, 910. június 22-én el is érték a Rednitz folyót, ahol a másik sereg gyülekezett. A frank, lotaringiai, bajor és esetleg 100 csapatokból álló haderő, melynek vezetője Gebhard lotaringiai herceg és Ludger Ladenau grófja volt. Magyar részről nem tudható, ki vezette a sereget, de biztos, hogy nem a nagy fejedelem, mivel ebben az időszakban nem vezettek magyar területen kívülre hadjáratot. Az ütközetben két egymással teljesen ellentétes harcmodor csapott össze. A német nehézlovasság páncélosai láncsákkal, kardokkal és nagy pajzsokkal felszerelve, és a gyalogságuk, valamint az íjászokból álló magyar könnyűlovasság által alkalmazott nomád harcmodor. A nehéz páncélos lovasság ereje abban rejlik, hogy a megindított rohamban a velük szemben álló felet tömegüknél fogva elsöprik, felnyársalják, levágják és lovaikkal eltapossák. Gyengeségük is éppen ebből adódik, hogy a nehéz páncélzat súlya miatt nem képes váratlan irányváltoztatásokra, bonyolult manőverekre, illetve ha felbomlik a csatarend és szétszóródnak a lovasok, védtelenné válnak az oldalról érkező támadásokkal szemben. Ezzel szemben a könnyűlovas nomád harcmodor erőssége elsősorban gyorsaságuknak, mozgékonyságuknak és nyilaik pontosságának köszönhető, ráadásul ezek nagyobb távolságból voltak hatékonyak, mint amit a nyugati harcosok használtak. A nomád harcmodor kerülte a szükségtelen, közvetlen összecsapást és a közelharcot, viszont folyamatos látszattámadásokkal igyekeztek nem csak a fizikailag, hanem pszichikailag is gyengíteni és megbontani az ellenség hadrendjét, majd színlelt visszavonulással maguk után csalni és előre kiválasztott, stratégiailag kedvező helyen a rajtaütésben támadni. A stratégia ismét bevált. Rednitz mellett is győztek a magyarok. A hadjárat során két különböző sereget semmisítettek meg. Tanultak a győztes pozsonyi csatából, így nem kellett egy hatalmas sereggel egyszerre szembenézniük magyar területeken. A győzelem következményei messzemenőek voltak. A magyarok akadálytalanul fosztogathattak német területeken, miközben az ellenség képtelen volt újabb hadsereget kiállítani ellenük. A bajoroknak ugyan sikerült legyőzniük egy kisebb magyar portyázó csapatot Neuchlingnél, de ez jelentéktelen vesztesség volt a két győzelemhez képest. Az összkép sokkal súlyosabb volt. A magyar hadjáratok gyakorlatilag térdre kényszerítették a korabeli Németország katonai erejét. A birodalom védelmi képessége összeomlott. Ami pedig ezután következett, az mindennél beszédesebb. 4. Lajos, a német király, sváb, frank, bajor és 100 fejedelmekkel együtt nem a harcot választotta, hanem meghajolt. Elfogadták, hogy adót fizetnek a magyaroknak. Ez nem egyszerű vereség volt, ez egy korszakos erődemonstráció. Így a hercegségek végül arannyal váltották ki, hogy elkerüljék a további pusztítást. Ez az időszak a magyar hadjáratok egyik csúcspontja volt. A siker megnövelte a magyarok önbizalmát, és a következő években egyre távolabb jutottak, többek között a mai Bázel és Bréma városáig, azaz olyan területekre is, amely kívül esett eddigi célpontjaikon. Bár ez a hosszantartó fölény végül 933-ban megtört, majd 955-ben végleg megszűnt, viszont a hadjárat és vele együtt a két nagy győzelem emléke még sokáig fennmaradt. Ha tetszett ez a videó, lájkoljad és iratkozz fel a csatornámra, ha szívesen fogadnál még hasonló tartalmakat.